Hallod? Azt nem tudom, hogy Mondjad. Dr. Tóth László. Profi. Szülésznő vagyunk. Igen, ezt már gondoltam, hogy te hozzám mondod. Csak van még több baja is neki, de hol, melyik része? Marci? Mikor? Hol a lábad? Hol nem? Ezért, de ma alig látott, jó csörő. Ó, micsoda egy. Mennyei Marna. Micsoda mennyei Marna. Nehéz lenne elcseszni, ha le nem kapsz az alját. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Bemutatom. Nehezen élünk, de jó. Igaz, meg rosszul. Nehezen élünk, de jó. Hát adtad meg tőle. Légy szíves, akkor mondd el, hogy mit főzöl. Ez egy nagyon diétás körömpörkölt. Már csak azért diétás, mert füstölcsülökkel készül. Tisztelt Hölgyeim! Jó hülyének is. Nem lefilmezni, ahogy csámszogok. Csukogok. Megrázom a szúnyogot. Szalagják. Csak bejelentették, hogy te is megtisztelted őket, hogy a polgármester. Na, de most már mondták, hogy ki nyerte? Laci nyerte? Így mondták, hogy Laci? Tóth Laci. Nyerő. Az majd a végén kerül oda. Gyerekek! Tóth Laci, odáig jutottam, barátom, hogy kóstolásra feltétlenül érdemes. Két vágyunk van már. Jó. Megkaptam a kupát. Nagyon szépen köszönöm. És mindenkit Egészségügy. nagy szeretettel üdvözlek. Az róla. Na, ilyesmi. Mondaná német, az úgy oroszul. Úgyhogy... Nem. Így sikerül. Ügyes voltál, Lacika? Muszilla Vannika. Tényleg van ingyen. Itt van a pecsét, vagy itt van a pecsét? Itt van a pecsét, tehát ez gyári. Pálinkát iszol belőle? Nem. Igen. Jéger? Jéger vagy egy Jagger. Ajaj. az első hely. A kupa. Megvan. Köszönöm. Jó. Jó, menjél már innen te. Életakat nem is ismerlek. Nem vagy a... Erre mondom, hogy nem. Laci Manó. Nem volt még szószolás. Puszi a gombós barátaim. Az első. Most ez jó lehet. Üdvözlöm a fiúkat. Puszi a lányok. Sziasztok. Hát Istenem. Nem tehetek róla. Dávid! Táncoljál úgy, ahogy szoktál. Miért? Gogó visszakad, majd mit ad elő? Rokkot? Vagy ezért hoppot? Hoppó, rokkot. Olyan lágy. Nem tudom, mire gondolok ebben. Amikor pörgeted. Hozzám képest a kapcsolat. Gyere Mórikám, adj egy puszit nekem. Nem is adtak ki. Már kaptál, már nagyon sok. Gyere, videóra felvesztél. Tessék ide nézni. Finom volt. Biztos? Esküszöl? Betszó?
Nóri? Kukucs? Nem megyek! Gyere már! Andika? Marianka? Pusszantás? Gyere már! Igen. Amelyikkel első lettél? Igen, igen. Nagyon finom volt. Tehát persze. Köszönöm szépen, Józsikám. Rád számítottam mindig.